Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a mai vlogban. Ez egy ilyen napi vlog lesz. Mirus már oviban van. Marcikát meg kiraktam itt a kertben, a kis kabátjában, amit láthattátok, és most megyünk az ovival a Struc Farmra. Szerintem nagyon jó, hogy szoktak ilyen kirándulásokat szervezni a gyerekeknek, és megkérdezték, hogy lenne kedvem nekem is elmenni. Úgy gondolták, hogy néha elhívnak majd így néhány anyukát, aki ráér, úgyhogy elmegyek velük én is. Nagyon kíváncsi vagyok egyébként, hogy milyen lesz így ez az egész, meg hogy Mirus milyen lesz így ugye, hogy én is ott vagyok. Úgyhogy igazából most csak annyi kiraktam Marcit itt, és megyek is vissza az oviba, mert aztán indul a busz a Struc Farmra, ami egyébként azt hiszem Szomódon van, de nem vagyok benne biztos. Majd utána elmondom, hogy hol volt, de úgy emlékszem, hogy Szomód. Tehát nincsen messze, hála az égnek, nem kell sokat utazni, és akkor ebédidőre visszaérünk, ugye, akkor Mirust ott hagyom ebédel, aztán megyek is vissza érte. Úgyhogy a mai délelőtt az így ennyi lesz. Egy ilyen proteínes, manduláskásús szeletet vettem magamnak, hogyha esetleg megéheznék. Egyébként egy cukormentes rudit tettem reggelire. Visszaértünk a kirándulásra, egyébként így nagyon jó volt, nagyon cukik voltak a gyerekek, meg minden. Szomódon voltunk. Most eljöttem ide átvenni egy csomagot a futártól, de aztán kiderült, hogy nem tudok fizetni így kártyával, hogy nincs fizikálisan nálam a kártya, úgyhogy átraktuk holnapra, majd holnap veszem át a csomagot. Nem is tudom, hogy mi érkezett egyébként. Hát visszaértünk, ugye most mentek ők ebédelni, úgyhogy én addig eljövök boltba, vennem kell egy-kettő dolgot, és aztán megyek is vissza a Mirusért, de nagyon szép napsütéses idő lett. Meg egész élet nagyon szép idő volt, itt sütött a nap, egy felhő sincsen, kicsit hűvös van, de egyébként szerintem így nagyon jó idő van, nagyon szép idő van. Meg ez, hogy süt a nap, ez tényleg amúgy nagyon-nagyon sokat számít, nagyon sokat jelent, úgyhogy ilyen, nagyon szuper volt így a délelőtt egyébként. Nem lehet egyszerű tényleg ennyi gyerekre így vigyázni, figyelni, meg hát minden gyerek más, és én is tudom, hogy néha egy gyerekkel is úgymond nehéz azért, minden gyerek más habitusú, szóval igen, le a kalappal előttük. Most beugrok gyorsan ide a boltba, aztán megyek is Mirusért. Futok is vissza Mirusért már az oviba, mármint nem szó szerint futok, mert autóval megyek. Készítettem magamnak otthon egy kávét, még szerencsé, hogy kaptam egy ilyen poharat nemrég, úgyhogy ebben el tudom hozni, mert egyébként más nagyon nincsen, amiben elhozhattam volna. Egyébként nagyon jó ez a pohár, ez hőtartó is, bár most nem a kávémat, én úgy hiszem, hogy lefőzöm ugye az eszpresszót, és utána csak hideg tejet ráöntök. Úgyhogy ezt hoztam magamnak. Még egy cukormentes túrórudit megettem, mert most ebédelni nem lesz időm, meg megmondom őszintén, nem kívánok semmit. Mostanában nagyon fáradékony vagyok megint. Tényleg délutánonként úgy érzem, hogy el tudnék aludni akármikor, akárhol. És ez nagyon-nagyon rossz, és ezt én megint ugye az étkezésemnek tudom be, mivel egy ide nem figyelek oda, össze-vissza ezek. Nálam a cukor, a péksütik, ezeknek nagyon nincsen jó hatása így semmire sem igazából a szervezetemben. Úgyhogy vissza akarok térni oda, ahol ugye nyáron voltam, amikor pilates edzéseket csináltam, és odafigyeltem az étkezésre. Meg ez a 8-16-os bőjt is nagyon-nagyon jó volt nekem. Szóval most azon vagyok, hogy most lesz néhány ilyen nap, amikor kicsit jobban odafigyelek, aztán pedig belevágok tényleg, mert iszonyatosan fáradt vagyok. Egyszerűen nem tudom elmondani, hogy tényleg mennyire nagy hatása van az étkezésnek mindenre. Sokkal karikásabbak, puffattabbak a szemeim, hiába alszom eleget, szóval így nagyon durva. Úgyhogy vissza kell térnem, meg pilates edzéseket is akarok csinálni megint minden nap, mert ugye ilyen 20-30 percesek voltak, és nagyon-nagyon szerettem, és tényleg láttam az eredményt is. Most hát szerintem ilyen 2-3 kilót híztam azóta, ugye ilyen 55-56 voltam, 58-59 lehetek most körülbelül. Ennek sem annyira örülök, de nem ez a legnagyobb probléma, hanem az, hogy hogy látom magamon, meg nem érzem jól magamat. Csak hát tényleg folyamatosan ez a kör megy, hogy így betartom, aztán nem, és akkor így nagyon nem. Nem tudom, hogy miért van ez, pedig még szülés előtt évekig betartottam, és nem voltak ilyen nagyon durva kilengéseim. Úgyhogy valamit erre ki kell találnom, mert ilyenkor tényleg nagyon-nagyon nem érzem jól magamat a bőrömben, és most megint itt tartok. Határoztam, hogy cukor megint kiiktatva, meg a péksütik is, és hát ezt a 8-16-os böjtöt akarom elkezdeni, amit ugye mondogatok 1,5 hónapja, mert már szeptember elején akartam elkezdeni újra. Egy kicsit jobban oda kell koncentrálnom erre a részére az életemnek, mert ez egy nagyon-nagyon fontos pont, mert innen indul ki minden, hogyha jól érzem magamat, akkor úgy érzem, hogy a többi dolog is jól alakul körülöttem, és ezt most így elhanyagoltam egy kicsit, de nem baj, most megint jobban oda fogok figyelni így az étkezésemre, meg elkezdek edzeni. Nem tudom, hogy szerintem nem ezen a héten, hanem az edzést azt majd így jövő héten fogom elkezdeni. Ide a Foxboxba jött egy csomagom, kaptam néhány terméket, amiket tesztelni fogok néhány hétig. Megmutatom, hogy érkeztek. Egyébként nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, kollagéneket kaptam, és van íztelen por, amit kávéba is bele lehet keverni, illetve vannak ízesítettek, van egy eperes és egy almás, meg még egy fehérjeport is kaptam. Ugye mivel újra tervezem, hogy edzeni fogok, ezért ez nagyon hasznos lesz, de leginkább a kollagénre vagyok kíváncsi, mivel nagyon-nagyon régóta én keresek egy jó kollagént. Mindenképpen majd mondani fogom, hogy mi a tapasztalatom ezzel. Mehetünk?
Itthon vagyunk már, nagyon mozgalmas volt ez a mai nap, azt kell, hogy mondjam. Egész nap itthon sem voltunk, és Mirus nagyon-nagyon jól bírta tényleg. Most, ahogy hazaértünk, leült játszani. Én várom a mosást, mindjárt befejeződik egy pár perc, itt regetek, aztán Mirusnál fürdés, vagyis inkább tusolás, mert az gyorsabb lesz. Tusolás, olvasás, és aztán fekszünk is le aludni. Egyébként már vacsorázott is. Megmutatom nektek mindjárt ezeket a termékeket, amiket kaptam tesztelésre. Nagyon-nagyon kíváncsi vagyok tényleg, és leginkább mondom, a kollagén az, ami engem nagyon-nagyon érdekel, hogy milyen lesz. Szóval van egy ilyen fehérje, ami barackos jegestel ízesítésű. Hát nagyon-nagyon kíváncsi vagyok. 20 g protein van egy adagban, és ráadásul cukormentes. Ami számomra nagyon-nagyon fontos a kollagén. Egy ideje nem szedek kollagént, nem is találtam olyat egyébként, megmondom őszintén, amivel úgy 100%-ig meg lettem volna elégedve, amihez szívesen visszatértem volna, ezért folyamatosan tesztelgettem. Nagyon kíváncsi vagyok erre, hogy milyen lesz. Van ugye egy ilyen, ami nem ízesített, és erre azt mondták, hogy ezt bele lehet keverni akár a reggeli kávéba is, úgyhogy szerintem holnap reggel ki fogom próbálni majd ezt kávéval. Van egy epres és van egy almás ízű is. Egyébként rá van írva, hogy 23 adag, ez pedig 24 adag van egy ilyen dobozban. Szóval picit több mint 3 hétre elég egy ilyen doboz. Mindenképpen tartok majd egy kis beszámolót nektek, hogy milyenek ezek a termékek. És akkor teszek bele ebből az ízesítetlen kollagénből. Kipróbálom, hogy milyen éreznie. Egy ilyen kanálnyit kell beletenni. Így. Gondoltam, akkor már még folytatom ezt a vlogot, mivel a tegnapi az egy picit rövid lett szerintem. Egyre nehezebben mennek nekem ezek a reggeli ébredések. 6:20-ra állítottam az ébresztőt, 6:45-kor riadtam fel, mert kinyomtam az ébresztőt, és a szundira se nyomtam rá. Szerencsé, hogy így felriadtam. Hát látjátok, nagyon sötét van, nagyon felhős, nem süt a nap. El sem hiszem, hogy még csak most kezdődik az ősz. Most megcsináltam a kávét, nem érezni benne egyébként ezt a kollagénport, szóval szerintem ez itt teljesen jó, hogyha a reggeli kávéba bele fogom keverni. Úgyhogy ezt nektek is ajánlom, hogy szeretnétek bevinni a napi kollagén adagotokat. Ez az ízesítetlen változat erre tökéletes, hogy a reggeli kávéba belekeverd, és meg itt minden egyes nap. Most felöltözök, sminket nem fogok csinálni, mert kozmetikushoz megyek. És hát a sminkemet úgy is le lenne mosva, úgyhogy most nem fogom megcsinálni a sminkemet, semmit nem csinálok, csak felöltözök, elkészítem Mirust, elviszük aztán Marcit, ugye ki kell őt rakni, és aztán én megyek kozmetikushoz. Kell unózni, vagy csak oda befeküdtél? Nem. Unózol, Mircsával? Kihajtottam fölé. Kihajtottad. Osztottál lapot a Marcinak? Nem. Hol akja a kis ágyikot? Hol akja vagy a kis ágyikot? Büszke vagyok rád, kedves és jó szívű vagy, szeretlek. Itthon is vagyok, nagyon jól esett az arcomnak ez a kis felfrissülés. Most meg így itthon pár dolgot megcsinálok, videót szerkesztek, szerintem csinálok még egy kávét magamnak, és aztán meg megyek is már Mirusért. Ma délutánra nincsen semmi extra programunk, szerintem itthon leszünk, játszunk, meg akarom mosni most Mirusnak a haját. Vettem ilyen kis mini tortillákat az Interspárban, mert mostában szoktam csinálni megint ilyen tortillát, és Mirus nagyon-nagyon szereti, ugye ketchuppal megkenem, sonkát teszek bele, összehajtom, és akkor a szendvics sütőben csinálom meg, vagy szoktam az airfryerbe is, én az airfryereset nagyon szeretem. Airfryerest úgy csinálom, ugye, hogy a tetején is van sajt, és akkor mint egy pizza úgy néz ki, de nagyon-nagyon finom amúgy. Itt van a kis zöld italom, meg az összes vitamin, amit szedek. És megjött egy rendelésem a Temúról, amit nagyon-nagyon vártam, mert ilyen felosztott tányért rendeltem Mirusnak, nekem ez nagyon-nagyon tetszik, és most a vacsoránál ki is fogjuk próbálni. Ugye, hogy minden ételt ilyen külön részbe lehet tenni, illetve rendeltem egy ilyet is, ami meg ugye így az asztalra ki tudjuk tenni, és gyümölcsöket, magvakat lehet vele tenni. Szerintem ez is nagyon-nagyon szuper, nagyon praktikus, mindjárt kibontom, megmutatom milyen. Na hát így néznek ki. Ez ilyen rózsaszín. Egész jó ez a műanyag is egyébként, szerintem egész masszív. Nekem nagyon tetszenek az ilyenek, TikTokon láttam videókat, amikor így tálalják ugye az ételt a gyerekeknek. Nekünk is vannak ilyen felosztott tányérok itthon, de ugye csak ilyen 2-3 részes volt. Úgyhogy mindenkit szerettem volna egy ilyet kipróbálni, szerintem ebédhez is ez tökéletes. Lehet rakni ugye külön rizst, húsit, zöldségeket, esetleg gyümölcsöt, szóval tényleg így mindennek van külön helye. Ez pedig nagyon hasonló, csak ilyen bézses színű,
és ez szuper lesz, hogy a gyümölcsöknek masiknak. Ezt most délutánra majd ki is próbáljuk. Már mennem is kell Mirusért, és itt a lakásban totális káosz van, az összes nadrágomat kidobáltam, ezeket össze kell pakolni, elkezdtem felmosni. A konyhában is kupi van, Mirus szobájában is rendet kell raknom, szóval jó is lesz, hogy ma délután itthon leszünk. Ez jó lesz. Pont ezt akartam. Szépen. Anyagot. Itt Információ szükséges. És most elkezdem készíteni a vacsorát. Mirus megy fürdeni, aztán én megszerítom közben a hajamat, és utána jövünk vacsorázni igazából, csak most már így elkezdtem, elővettem ezeket a kis formákat, majd banánból akarok ilyen formát kivágni. Mai napot itthon töltöttük, olvastunk, játszottunk, Mirus most játszik, meg így játszottam, így én hajat mostam. És így elment igazából ez a nap. Én porszívoztam is, meg elpakoláztam ruhákat, úgyhogy ezért volt így tenni valami itthon.